Válts nézőpontot alcímmel megnyílt a Józsa András Múzeum tapintható tárlata szombaton. Az intézmény számára már csak azért is különleges egy ilyen kiállítás, mivel a legtöbb esetben épp hogy tilos a kiállított tárgyakhoz nyúlni. Most ennek a szabálynak a szöges ellentéte valósul meg a Nyíregyházi Kulturális Intézményben. A kiállított tárgyak felfedezésére több lehetőségük is lesz a látogatóknak. A múzeum bízik abban, hogy széles réteget fog érdekelni a nem mindennapi tárlat. A kiállításnak a címe, amit most nyitottunk meg, ez a tapintható világ. Tehát aki rendszeres múzeum látogató, akkor úgy gondolja, hogy most mi fordítva ülünk a lovon, ugyanis mindenhová ki van írva, hogyha valaki bejön a kiállításra, hogy mindent a szemnek, semmit a kéznek. Most pedig pontosan az ellenkezője. A fogyatékkal élők számára készítettük el ezt a kiállítást, és magát a szervezésben maximálisan benne volt a helyi Rotary Klub. Úgyhogy az ő segítségekkel, meg más civil szervezetek segítségével valósítottuk meg ezt a gyönyörű szép kiállítást, és nem csak a fogyatékkal élők, ugye a vakok és a gyengénlátók élvezhetik ezt a kiállítást, a kiállításban lévő művészeti alkotásokat tapinthatják ki, hanem lehetőséget biztosítunk azoknak is, akik nem élnek fogyatékossággal, hogy éljék át azt a világot, amiben ők élnek. Korábban, 2014-ben már volt egy hasonló kiállítása a Nyíregyházi Múzeumnak, de akkor sokan kényelmetlenül és kellemetlenül érezték magukat, amiért kötelező volt a szemtakarót felvenni. Ezért most választható lett a lehetőség. Rémiás Tibor pedig azt is kiemelte, a jövőben is terveznek hasonló, a fogyatékkal élők számára is élvezhető kiállításokat. A tárlat alcíme a Válts nézőpontot, így lehetőséget adnak egy más dimenzióból megközelíteni és felfedezni a kiállított tárgyakat. Helyi művészek és amatőrök alkotásait is láthatják a Józsa András Múzeumban. Maga a kiállítás nagyon sokszínű, és van egy alaphangja, egy idézet, amit Carl Sagan csillagász mondott a halványkék pöttyről, amit ugye egy Voyager nevű űrszonda készített 6 milliárd kilométerről. És ezen a kis kék pöttyön nagyon sokan élünk, sokféle emberek, és a kiállításban is szerettük volna ezt megjeleníteni. Amatőr és profi alkotók, vagy olyan alkotók is bemutatkoznak, akik eddig soha nem készítettek semmilyen alkotást, és ez az első lehetőség, hogy itt bemutassák a munkájukat. Anyagában, formavilágában, üzenetében is nagyon sokféle a kiállítás anyaga, így nem is egyszerű kiemelni az alkotók közül bárkit is, de azért azt mindenképpen elmondanám, hogy a kézzelfogható alapítványnak nagyon sok munkája érkezett, illetve kiemelt helyen szerepel még a Teker csoport és a Magyar a Vakok és Gyengéllátóknak az egyesülete, Nemes Nagy Tünde elnökletével. Ők készítették a halványkék pöty Lego kockákból álmodott verzióját. És nagyon nehéz, még kit is emeljek, mindenképp Németh Erika szobrászművész, Verebély Olga szobrászművész és Bori Dóra keramikus művész, akik szintén fantasztikus alkotásokkal örvendeztettek meg minket. A Vakok és Gyengénlátók Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei egyesületei szerepet vállalt a kiállítás elkészítésében. A Nyíregyházi Szakképzési Centrum Veselényi Miklós Szakgimnázium és Szakiskola úgynevezett Tekert csoportja. 36 óra alatt készítette ezt a 17 ezer darab legóból álló alkotást, amelynek felületén egy idézetet is kitapinthatnak Braille írásból. A Tapintható Világ című kiállítás február 23-ától egészen március 31-éig látogatható a Józsa András Múzeumban.